Sziasztok! Egy hármas kapcsolati kivetést csinálunk, már régen csináltam, és most ismét a régebbi módon, úgyhogy egyszerre nézzük azt a párost, akik jelenleg együtt élnek, ők, a bal oldalon lévő, és azt a párost, aki nem él együtt ebben a pillanatban, de a két párban az egyik személy közös, és a közös személyt most itt a férfi jelöli, és akkor kezdjünk is hozzá, lássuk, hogy mi a helyzet annál a párnál, akik jelenleg együtt élnek. 2 kérek a férfi jelölővel jelzett személyre, és 2 a párjára. Tehát mi a helyzet az együtt élő pár férfi tagja részéről abban a kapcsolatban, amiben ők együtt élnek. Mi a helyzet? És mi a helyzet a nő párja részéről azzal a kapcsolattal, amiben együtt vannak? Úgy tűnik, hogy a férfi ő nagyon magányosnak éli meg ezt a kapcsolatot. Nagyon egyedül van, nagyon azt tapasztalja, hogy ez a kapcsolat ez ilyen üres, azért van, hogy legyen, de semmi többet nem ad a számára. Viszont a nő ebben a kapcsolatban az úgy éli meg, vagy hát ugye a nő jelenti azt a személyt, aki a párja, tehát ő úgy éli meg, hogy ez egy nagyon stabil, az égiek által köttetett kapcsolat, ahol ők közösen megélik a családi életet, és hogy jól el vannak. De lássuk, hogy mit tudhatunk meg a férfinál arról, hogy mit jelent itt a kevés pénz. Kérnék szépen rá még bővebb információt, mi az, amit ő nem tart kielégítőnek. Hát egyelőre úgy tűnik, hogy nem tud megújulni ez a kapcsolat. A férfi szeretné, illetve rengeteget gondolkodik azon, hogy, és nem csak gondolkodik, hanem reménykedett is benne, hogy ez a kapcsolat képes a megújulásra. Valószínűsítem azt is, hogy korábban volt már erre példa, valamiért ezt érzékelem, hogy képes volt a kapcsolat megújulni, ha ő beletette az energiáját, akkor ez így jól alakult, de most olyan, minthogyha elvesztette volna ezt a rugalmassági képességét ez a kapcsolat. És akkor megkérdezzük azt, hogy miért érzi a nő azt, hogy ez a kapcsolat ez stabil, és a házra kérnék még plusz információt. Elhárult a veszély, ő ezért érzi ezt stabilnak, olyan, minthogyha ő azt érezné, hogy ugyan eltűnt a szerelem, jelölheti a szerelem például azt, hogy a középső személynek a szerelme is, tehát ő megélheti a nő, illetve a párja a középső személynek azt, hogy mondjuk a másik kapcsolat az lezárult, és ettől ő most úgy gondolja, hogy a kapcsolat az akkor helyreállt, és rendesen mennek a dolgok. Tehát itt nagyon nagy a különbség a két fél részéről, míg a férfi, ő úgy érzi, hogy nem tud megújulni ez a kapcsolat, nem tudja már ugyanazt csinálni, mint amit korábban, addig a nő ezt nem látja, vagy nem akarja látni, hogy ez a kapcsolat erre nem képes pillanatnyilag, vagyis már, vagy még. Jó, akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban a középső személy
hogyan éli meg azt a kapcsolatot, a másikat, amelyikben nem érnek együtt. A középső személy hogyan éli meg, és a párja, az ottani párja hogyan éli meg. Hát a középső személy úgy éli meg, hogy az egy nagyon szenvedélyes, nagyon tüzes, nagyon energiával, élettel teli kapcsolódás. A párja viszont azt gondolja, hogy oké, ez egy égben köttetett kapcsolat, de hát nem elég. És milyen érdekes, még ennél a kapcsolatnál, a férfinál jött ki a kevés pénz, hogy nem elég az a kapcsolódás, itt a nőnél jön ki a nem elég a kapcsolódás, és itt jön ki az isteni közbeavatkozás, vagy elrendeltetés, a másiknál is a nőnél jön ki ez a dolog. Tehát mind a két kapcsolatban van a társ, aki úgy gondolja, hogy az ő kapcsolatuk az, amelyiknek hát égi támogatása van. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség a középső személy részéről, milyen információt kapunk még hozzá. Mi az, amit és a utazáshoz is kérek még. Hát tudja, tisztában van azzal, hogy ez a kapcsolat, ez az ő döntésétől függ. Mert ő döntött amellett, hogy így alakuljon, hogy távolság legyen köztük, és ennek a döntésnek a következménye ez a magányosság, amit most megél, viszont az utazásra a remény jött ki, még akkor is, hogyha ez benne ellentmondás szül, akkor is van benne valahol mélyen a tudatalattiában egy mélységes reménykedés azért, hogy ez képes ez a kapcsolat megújulni, vagy hát valami új élet jön belőle. És akkor a kevés pénzre kérnék szépen, hogy az ő fel nem vállalt, vagy együtt nem élő párja, az mit gondol, mi a kevés itt az ő ez a fel nem vállalt párnak azt hiszem inkább így fogalmaznám meg, hogy erkölcsi kifogásai vannak, amiatt, hogy hazudni kell a felvállalt vagy az együtt élő társának, és lehetséges, hogy ebből adódik az, hogy a múltnak, a közös múltnak az emlékei, illetve ezek a régi érzésekennek az emlékein való kapcsolódás, az már nem elegendő. Tehát, hogy a nő úgy gondolja ebben a nem együtt élő párban, hogy emlékekből nem lehet ezt a kapcsolatot fenntartani, hanem ide több kellene. És ezért éli meg úgy, hogy ez a kapcsolat jelenleg nem elégséges, vagyis, hogy minden kevés benne, mert itt nagyon úgy tűnik, hogy ez itt csak a múltból táplálkozik. Az ő részéről biztosan. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit gondolnak egymásról a felek, mit gondolnak a párok a másikról, aki itt van.
Hát talán így ti jobban látjátok, most ebben ahogyan a kamerát összeraktam, illetve a videót, így jobban látjátok, és nem kell nekem elmondogatni, hogy milyen lap van, csak így elég kényelmetlen néha. Bízom benne, hogy azért majd összejön ez az új felállás, hogy hogyan lesz jó. Szóval azt nézzük meg, arra vagyunk kíváncsiak, hogy mit gondolnak egymásról, és először az, akik együtt élnek, ott a középső személy, mit gondol a vele együtt élő párjáról. 2 kérek arra. És a párja mit gondol a középső személyről? A középső személy akadályként látja a párját. Olyan személynek látja, mint aki őt megakadályozza, aki uralkodik rajta, és megakadályozza abban, hogy ő azt tegye, amit ő jónak lát. Míg a párja azt gondolja a középső személyről, hogy ő most itt a kapuzárási pánik jön nekem, tehát, hogy ő neki több testi szükséglete van, mint mondjuk a nőnek, és emiatt vannak ezek a problémák, vagy vannak ezek a dolgok. Ugyanakkor meg azt is gondolja, hogy a középső személynek nagyon fontos az ő kapcsolatuk, és tulajdonképpen vágyik is arra, hogy ez a kettejük kapcsolata ez így megmaradjon, még akkor is, hogyha nagyon erősek a középső személyben a vágyak, a fizikai vágyai. És akkor lássuk, hogy mit tudhatunk meg bővebbet itt az ellenségről, mit jelent a középső személy gondolataiban. Az ellenség, és az özvegyasszonyra is kérek, és közben az jött, hogy a legváratlanabb pillanatokban tud közbeavatkozni, és olyan, mintha mély lelki terrorban tartaná, vagy mint hogyha ilyen lelki nyomás alá helyezné gyakran, és újra és újra vitákba sodorná ezzel magukat, és ez a férfiban is a reménytelenséget okoz ezekkel a kirohanásaival, vagy ezekkel hát most a manipuláció jut eszembe, de hát ez a lelki terrorizálással, amit most így jön. Na és akkor megkérdezzük azt, hogy mit tudhatunk meg a vággyal kapcsolatban, mi az, ami erről információként pluszba jön. Mi az, ami információként jön a vággyal, és a házasságra is kérnék szépen. Hát a nő szerint, ugye a férfi az nagyon kötődik ehhez a kapcsolathoz, az ő kapcsolatukhoz, és ez itt ki is jön, és a másik oldal is, amit mondtam, hogy ugyanakkor meg azért van neki mindig valaki, mert nagyon erős benne a testi vágyakozás, és akkor ilyenkor ezt muszáj így egy harmadik fél bevonásával megélnie, és ebből azt érzékelem, hogy nem ez az egyetlen eset, hogy van neki ilyenje, hanem mondjuk esetleg volt már korábban is ilyen kapcsolata a középső személynek, amit ugye a másik személy, a párja, akivel együtt él, az megbocsátott, és élnek tovább,
és mint az előbb is mutatta, hogy a középső személy úgy gondolja, hogy ez a kapcsolat már nem újul meg, utána a párja viszont pontosan az ellenkezőjét érzékeli, és itt is ez látszik. Tehát itt a középső személyben egyre nő a feszültség, egyre nagyobb nyomásként éli meg azt, hogy a párja beavatkozik a dolgokba, egészen elképesztő és váratlan helyzetekben, míg a pár részéről pedig a stabilitás, a nyugalomnak az érzése jön át. Tehát, hogy ő egészen biztos abban, hogy ez a kapcsolat, ami köztük van, ez így van, vannak benne kis problémák, de nem foglalkozunk vele, mert azon túl lehet lépni. Valahogy ezt érzékelem belőle. És akkor lássuk, hogy abban a kapcsolatban, ahol nem élnek együtt, a középső személy mit gondol a párjával kapcsolatban, az ottani párjával kapcsolatosan. És a párja mit gondol a középső személyről? És itt nagyon érdekes, ez egy nagyon harmonikusnak tűnő gondolkodás, mert a középső személy azt gondolja, hogy ez a személy, aki itt társa, az olyan, mint hogyha égi tartanák benne a lelket, azok egyfajta reménysugárként küldték az ő számára ezt a szemét, és a női fél is egyfajta ajándéknak éli meg ezt a középső szemét, hasonló energiákat mutatnak, és ráadásul azt is, hogy egy olyan vágyakozást, egy olyan fizikai kapcsolódást ismert meg általa, ami különlegessé teszi az ő számára ezt a kapcsolatot, ezt a szemét. Na, és akkor kérjünk arra a reményre, milyen információt kapunk, hogy milyen reményt ad számára. Hogy létezik olyan kapcsolat, ami nagyon gazdagító, igen, ez volt így, amit kaptam közben, és még az állandóságra is kérek, ami nem olyan, mint amit eddig megtapasztalt, igen, ami nem a veszekedésről szól, nem a háborúskodásról, hanem mély lelki tartalmakkal bír, és ez a jelenleg nem együtt élő személlyel meglévő kapcsolata, ez ilyen. Ez olyan, mint hogy azt érzékelné a középső személy, hogy azért küldték számára ezt a kapcsolatot, hogy fenntartsák benne azt a reményt, amit már kezdett csak puszta illúziónak vélni, hogy neki megvolt a maga elképzelése arról, hogy milyennek kellene lenni egy kapcsolatnak, ellenben a jelenlegiben teljesen mást él meg, és küldtek számára valakit, aki megmutatta, hogy de, amit ő gondol, az nem álom, nem illúzió, hanem létezik, és valóság, és van ilyen. És van ilyen. És akkor megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a nő részéről a vágy. És az ajándék. Lehetséges, hogy a nő korábban egy olyan helyzetben volt, vagy amikor megismerte ezt a középső szemét, hogy nem túl jó
akár egy kapcsolat után, egy szomorú helyzetben, egy szomorú állapotban, és ez a középső személy képes volt a beszédjével, a kommunikációjával, a magatartással, a hozzávaló, a hozzáfordulásával ezt felülírni, átírni, és egy teljesen új és szép valamivé átformálni, időnként csak a beszédjével. És szóval körülbelül ezt gondolja ez a pár. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit éreznek egymás iránt, milyen érzések vannak bennük, mi az, amit erről tudni lehet, milyen érzések vannak bennük egymás iránt. Először megint az együtt élő párossal kapcsolatosan kérdezem, hogy mit érez a középső személy a párja iránt, akivel együtt él. A középső személy mit érez a vele együtt élő párja iránt? Mit érez? És mit érez a párja a középső személy iránt? Hát, elég érdekes. A középső személy, megint ez a kettősség jött ki, mint az előbb. Tehát a középső személy úgy éli meg, hogy ellenséges a viszonyuk, nem harmonikus egyáltalán a köztük lévő kapcsolat, sőt, bizonytalan az egész kapcsolódásukban, és a párja meg szerelmes, és vágyai vannak vele kapcsolatosan. Tehát itt olyan, mintha a vele élő párja egy burokban lenne, és nem akarná látni a valóságot. Vagy a középső személy nagyon jól játszik egy szerepet, és ezt elhiszik neki. De ugyanakkor itt azért felhívnám a figyelmet arra, hogy, és minden érintett személynél, hogy gyakran esünk abba a hibába, hogy hiszünk valamit, mert azt akarjuk hinni, és nem vagyunk hajlandók látni a valóságot. És amikor azt tapasztalom például egyénibe is, hogy megkérdezitek azt, hogy mit érez ő irántam, ezt tudni kell. Tehát ha ti nem tudjátok azt, hogy mit érez a másik irántatok, akkor ezt azért kérdezitek, mert tudjátok, hogy nem azt érzi, amit ti szeretnétek, és várjátok, hogy majd a kártya pont az ellenkezőjét fogja mondani. Lehet ezt is, szívetek joga, csak azért ez bőven ez az önszabotázsnak a kategóriája, az önbecsapásnak, hát ez a kardok 8-asnak az energiája. És itt ugyanezt érzem a női fél részéről, hogy ő beköti a szemét, kezét a fülére rakja, hogy ne lásson és ne halljon semmit, és csak a fejében lévő álmok és vágyak vannak, miközben a férfi hát valamilyen szerepet biztosan játszik. De akkor az a kapcsolat milyen, hogyha ennyire nem veszi észre, hogy szerepet játszik a másik. Itt érezni kell, mindig érezzük. És oké, azt is elfogadom, hogy amikor az ember szerelmes, akkor hajlamos a túlzásokra, viszont senkinek nem tesz jót vele, hogyha
ezt a túlzást arra használja, hogy becsukja ajtót, ablakot, és nem lát, és nem hall. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt az ellenség a középső személynél. Mit jelent itt az ő érzéseiben? És a bíró? Igen, így jön. Így jön az. Itt jön az, amiről beszéltem. Tehát, hogy nagyon mély magányosságot érzékel ez a középső személy magában, amit nem nagyon ismer el, tehát amivel nem akar még szembenézni. Viszont itt a bíróra, ami kijött, az pont az, amiről beszéltem, hogy ő eljátsza felszínesen a jól vagyunk, köszi, minden rendben van, ugyanakkor meg halálosan beteg ettől, amit ő szerepet játszik. Ahol van közös gyermek, vagy vannak gyermekek, akkor a gyerekek kedvéért, vagy erre fogja, hogy azért csinálom. Ahol nincs, ott pedig az újrakezdés reményében, és mind a kettőnek a háttér motivációja a középső személynél az, hogy az ő megszokott dolgaihoz mérhetetlenül ragaszkodik, ez a komfortzóna, és ezt nem akarja elengedni. Hasonló ez az energia, mint a párjánál, tehát ő is azért teszi fel a szemére a szemkötőt, és érzi a szerelmet, érzi az érzéseket és a vágyakat, mert ő sem akar kilépni abból a komfortzónájából, amit megszokásként az elmúlt x hónapban, x évben megélt, megtapasztalt, de azt tudom erre mondani, hogy ezt el lehet húzni nagyon sokáig, ezt az állapotot, ezt az érzést, kikényszerítik. Olyan módon kényszerítenek az energiák, ha valamit ebből nektek föl kellene ismernetek, és nem akarjátok, és húzódoztok tőle, és csak erőltetitek a múltat, amit hát én igazából a világon senkinek nem kívánok, hogy megtapasztalja, mert nagyon-nagyon durva módon is meg tud ez nyilvánulni, és most a Plutó jegyváltásával kapcsolatosan jutott ez eszembe, hogy én ezt, ha nem a saját bőrömön tapasztalom meg, én nem hiszem el, hogy ilyen van, de képes olyat csinálni, hogy embernek nincs ilyen fantáziája, amit így az energiák el tudnak intézni. Tehát emberi fantáziában én még filmekben sem láttam olyan szituációkat, amit így a kényszerítő energiák kapcsán igen. De akkor megnézzük, hogy a női érzéseknél, itt a szerelem és vággyal kapcsolatosan mit érezne, vagy illetve mi az, ami őt erre ösztökéli, hogy ezt az érzést magában érezze, vagy ezt hagyja magában meglenni. Mi az, ami miatt ő ezt és a vágyra is kérek. És akkor mondom itt mindjárt, ahogy jön a társfüggőség jött. A társfüggőség, a veszteségtől való félelem, az egyedülléttől való félelem, ez az, ami őt arra készteti, hogy elhiggye,
azt, hogy ő valóban szereti és vágyik erre az emberre, és ami arra bíztatja, hogy ne törődjön az ő belső érzéseivel, mert nagyon erős benne ez a függés. És az a függés is erős, hogy a vagyonhoz való ragaszkodás és a közös dolgokhoz való ragaszkodás, ahol gyerek van, akkor a gyerekhez való ragaszkodás, a család elképzeléshez való ragaszkodás. Erről talán már mondtam azt, hogy én elképesztően családpárti vagyok, de a család az csak akkor család, hogyha az szépen működik, akkor, amikor hazudnak és csalnak, és piálnak benne, és nagyon sok hasonló élményt tartalmaz, mint ami itt van, tehát, hogy állarcot viselnek, és a te kedvedért én így viselkedek, és a te kedvedért én ezt csinálom, nem az én kedvemért, nem a mi kedvünkért, meg a gyerekek miatt ez így jobb lesz. Ez szerintem ez így nem család, tehát nem ez a családnak a fogalma, az én értelmezésemben, de mindenki azt gondol róla, amit akar. Én meg vagyok győződve, hogy ezek a fogalmak, ezek a következő 20 évben nagyon is átíródnak majd. Pontosan a vízöntő Plutó az, ami én úgy gondolom, hogy ezt hivatott szolgálni, hogy a alapfogalmainknak a mögöttes tartalma változik meg. Jó, és akkor lássuk, hogy a másik kapcsolatban a középső személy mit érez a társa iránt. A másik kapcsolatban mit érez? És a társa mit érez a középső személy iránt? Ilyen érdekes, hogy itt az előbb a gondolatoknál nagyon szép voltak a lapok, itt meg nem annyira, de mégis azt érzem, hogy a középső személy úgy gondolja, hogy ez az örvendezéssel, hogy vele még együtt lenni is jó. Vele még csak úgy ellenni is jó. És ez el is bizonytalanítja, nem képes döntéseket hozni, és ugye a másik kapcsolatban is ott a bírónál, itt a bíró, tehát, hogy ő nem tudja meghozni még a döntéseit, megint csak a komfortzónájához való ragaszkodásra érzem ezt utalásnak, a bírónak, a bizonytalanságnak a dolgát, de akik a hagyományos olvasás szerint a bíró az azt jelenti, hogy mindenképpen meg kellene hozni egy döntést. Semmikor nem tudjuk azt, hogy ez a döntés jó vagy nem. A lényeg az, hogy dönteni kell, és majd utólag kiderül, hogy jól döntöttünk-e vagy sem. Ha nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy vártuk volna, akkor abból is tanulunk. Ha úgy alakul, ahogy vártuk, akkor abból is tanulunk. A lényeg a tanulás, amiért erre az életre születtünk, és a bíró azt mondja, hogy így is tanulni fogsz, meg úgy is. Ha így döntesz, akkor ezt fogsz tanulni, ha úgy döntesz, akkor azt fogsz tanulni, és itt ezt érzékelem ezekből a lapokból. A párja viszont valahogy ezt érzékeli. Mert itt a bosszúság és a szerencse a érzése vele kapcsolatosan, ez olyan, mint hogyha érzékelné benne ezt a meglévő, a férfi vagy hát a középső személyben dúló harcot. És
itt a párja úgy gondolja, hogy lehet, hogy ez egy nagyon nem kellemesnek mondanám, hanem szükséges, jó értelembe vett szükséges dolognak érzékeli, és érzi, tehát ő ezt úgy éli meg, hogy erre a belső vívódásra a középső személynek szüksége van ahhoz, hogy ő még jobb emberé váljon, mint amilyennek most ő látja. És akkor kérnék szépen itt az örvendezésre plusz információt, és a bíróra is kérek. Hát igen, ezek a lapok azt erősítik meg, amit mondtam. Tehát, hogy így sokat gondolkodik azon, hogy a férfi, vagy hát a középső személy, hogy pontosan a bizonytalanságából, hogy a reményeit föl kellene adnia, tehát a vágyait, amiben eddig hitt, és ezeket hajlandó, vagy hajlamos, nem teljesen őszinte, kvázi igazságokkal alátámasztani. Tehát ő most azt a döntést hozza, hogy a másik nem emellett a kapcsolat dönt. Tehát a nem döntés az annak a döntése, hogy maradok ott, ahol vagyok. Amellett döntök. Tehát így nincs olyan, hogy elodázom a döntést, azzal döntök. Tehát ezt így, ha így gondoljátok, ha nem, azért az univerzum azt így értelmezi, mert ott nincsen ilyen, hogy idő, és nincs olyan, hogy elodázom. Tehát a pillanat van, és a pillanatban mit teszek, mit gondolok, és ha azt gondolom, hogy itt maradok, ahol vagyok, azért gondolom emberként, mert még nem tartok ott, hogy elmenjek, akkor az univerzum azt érzékeli ebből, hogy itt maradok, ahol vagyok, pont. Nem számít, hogy mi van a vessző után, ő másképp értékeli, és így befolyásoljuk, vagy alakítjuk a sorsunkat. És akkor a nő részéről kérnék szépen egy bosszúságra, azt akartam mondani, hogy egy lapot a bosszúságra, de meglátjuk, szóval, hogy hányat. Tehát a bosszúságra kérnék egy kis kiegészítőt. Az érzéseknél, és a szerencsére is. Igen. Tehát ő a férfival kapcsolatosan, amit mondtam, hogy ő érzékeli benne ezeket a vívódásokat a múltjával, az otthonával, a családjával kapcsolatosan, sőt, azt is érzékeli, hogy ez számára nagyon rossz, már úgy értem, hogy egy lelkileg betegé teszi, megbetegíti, érzi a másik szemét. Érdekes mód, hogy ő mennyire jól érzi a férfinak ezeket az itt megnyilvánuló dolgait. Ő nagyon is, hát valószínűleg azért, mert a fókusza rajta van, de az is lehet, hogy valamilyen olyan képességei is vannak, hogy érzékeli a férfinak a rezdüléseit, és ezért van. Na, akkor megnézzük azt, hogy hogyan alakulnak ezek a kapcsolatok a következő 1-2 hétben, hogyan alakulnak ezek a kapcsolatok, és én nem szeretnék a világon senkit sem megbántani, amikor elmondom a gondolataimat, vagyis hát a kiegészítéseket a kártyákhoz, csak nagyon sok mindent láttam és tapasztaltam, és
igyekszem mindig azért elmondani, hogy megóvjak másokat attól, hogy ezt át kelljen bizonyos szituációkat élni, de mindenkinek a döntése az, hogy mit fogad meg belőle, vagy mit enged be belőle magába, és én csak ennyit tudok tenni. De most akkor hogyan alakul a kapcsolata az együtt élő párnak, és a középső személy részéről kérek erre 2 lapot. És a párja részéről is kérek 2 lapot a kapcsolat alakulására. Azt mondtam volna, hogy a középső személy a kapcsolat irányába fog változtásokat, tehát fog változtatni, de én ezt nem így érzékelem. Bár a nő részéről kijött az, hogy új stációba, új szakaszba lép a kapcsolat, egy teljesen más megközelítésbe, egy teljesen más szakaszba, de hogy milyen, arra kérünk rá, hogy mi lesz ez a más szakasz. Kérek az utazásra egyet, hogy milyen irányba változik a középső személy részéről ez a dolog. Hogyan alakul? Az utazásra kérek kiegészítőt. Nem működik a beszélgetés, beszéljük meg, nem működik, tele vannak félelemmel, látszólagos megoldásokkal, látszatmegoldásokkal, de nem. Mit veszítenek? Félnek attól, hogy elveszítik mit veszítenek? Mindent. Megpróbálják ők ezt rendezni, ezt a kapcsolatot, megpróbálnak beszélni. A középső személy is úgy érzem, hogy erőfeszítéseket akar tenni azért, hogy a kapcsolatukat rendezze. Hogy ne veszítsenek el mindent. És akkor itt ez megint azt igazolja vissza, amit az előbb valamikor mondtam, hogy a komfortzónájuk, nekik a minden az a komfortzóna. A szokások, a berögződések, a hagyományok. És mit jelent itt a gyermek a párja részéről? Milyen irányba változik meg az ő részéről ez a kapcsolat? És a halálra is kérek. Néhányatoknál előfordulhat az, hogy képes lesz a párja kimondani azt, hogy mi volt a hazugság, mi volt a látszata ebben a kapcsolatban, az előzőekben, és akkor ennek erre alapozva tudjátok magatok mögött hagyni azokat a negatív dolgokat, amitől magányosnak és szomorúnak éreztétek magatokat ebben a kapcsolatban, és ez új reményt ad
a kapcsolat folytatását illetően, viszont más esetekben pedig nem lesznek kimondva ezek a hamis dolgok, ezek a nem igaz dolgok, hanem tovább akarjátok folytatni ezt a látszat, ezt a színjáték életet, és valószínűleg ugyanaz az alapja, mint itt a férfinál, hogy félni a női rész is attól, hogy mindent elveszít, fél az otthon elvesztésétől kezdve a reményei meghiúsulásáig. Szóval ennyi, amit ő náluk látszik. A másik kapcsolatban, akik nem élnek együtt, kérnék 2 a közös, vagy a várható 1-2 héten belül válható kapcsolat alakulásra, a középső személy részéről, hogyan alakul ez a kapcsolat. És a párja részéről hogyan alakul a kapcsolat. Milyen érdekes, hogy az előbb azt mondtam, amikor ott a másik kapcsolatnál kijött az utazás, hogy én nem úgy érzem, hogy a középső személy abba a kapcsolatba akarná beletenni a pozitív energiáit, és olyan, minthogyha így erre válaszként jött volna ide ki az ajándék és a remény, és ott pedig, ha rákérdeztem, ott olyan sok negatív lap jött ki. Tehát én ezt hogy most úgy érzem, hogy ennek a folytatásaként, vagy erre való reagálásként is jött ki az, hogy ő ezt a kapcsolatot, az újnak mondanám, vagy hát ez, akit nem felvállalt kapcsolatban, ő továbbra is reménykedik, és bízik abban, hogy ez az ajándék jellege megmarad, míg a társa részéről az marad meg, hogy ő nem érzi elegendőnek a kettejük viszonyát, már kapcsolatnak sem érzi a kettejük kapcsolatát. De akkor megkérdezzük, hogy mi van ebben amit még tudhatunk az ajándékra, milyen kiegészítés jön. Igen. Tehát, hogy ez a középső személy, ez minden szenvedélyével, tűzével, mindennel, lelkével vágyik erre a kapcsolatra. És a párján részéről kérdezem, akkor mi ez a kevés pénz? Amikor kiraktam itt az örvendezést, itt azt érzékeltem, és már jön is hozzá, igen, ezt érzékeltem, ami aztán jött. Tehát, hogy azért jön itt a kevés pénz ki, mert hogy a kapcsolat, amit mondtam, a kapcsolat betegségét érzékeli, tehát, hogy nem érzi benne a jövőt, és ennek viszont nem ad hangot, ezt nem mondja ki, hanem így úgy csinál, mintha egyébként itt minden rendben lenne, és nem biztos, hogy felméri ő azt, hogy ez előbb-utóbb egy vívódáshoz, egy csatához fog vezetni, vagy magában, vagy a középső személlyel. Tehát, hogy itt ezekből én azt látom, hogy talán érdemes lenne megmaradni a nyíltságnál és őszintességnél, amit végig ebben a kapcsolatban láttam, hogy itt nincsenek olyan állarcok, ármányok, mint a középső személy másik kapcsolatában, és itt ez
ez a sor, ez viszont pont azt jelenti, hogy elkezd olyan lenni, mint a másik kapcsolata a középső személynek. Ha ez így alakul ténylegesen, akkor annak nagy valószínűséggel az lesz az eredménye, mint ennek, mert ez is lehet, hogy valamikor egy nagyon szép, tiszta ként indult, viszonylag rövid ideig, csak azt már mondjuk elfelejtik az emberek, és utána nagyon hosszú ideig ez a függőségeken, hazugságokon alapuló kapcsolattá fejlődött, és itt ennek a nyomait kezdem észlelni. Itt hát talán érdemes lenne elgondolkodni rajta, hogy tényleg ilyen irányba változzon ez a kapcsolat, vagy megmaradjon eznél a szép, tiszta, még akkor is, hogyha nem teljesen őszint, vagy nem teljesen azt hozza, amire vágynátok, de ha ezt elmondjátok a másik személynek, akkor ő pontosan ezt értékeli ebben a kapcsolatban, hogy ez tiszta. És ha úgy adjátok elő, hogy ez számotokra probléma, akkor ezt ő értékelni fogja. De hát ez majd kiderül, hogy hogyan oldjátok meg, majd legközelebb talán már erre is rálátunk. Minden esetre köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt és megnézte, és köszönöm, ha megírjátok, hogy mit gondoltok róla, köszönöm, ha lájkoljátok, ha még nem vagytok feliratkozva, akkor iratkozzatok fel. Ha egyénileg akarjátok megkérdezni ezeket a ti dolgotokat, azt is szívesen közreműködöm benne. Nyugodtan keressetek a lenti elérhetőségeken, és egy csomó mindent találtok még a leírásban. Mindenkinek minden jót kívánok, erőt, kitartást, és szuper jó dolgokat. Sziasztok!